De 15-ben minimum 10 az alkalommal volt, ami egy chat volt, de amúgy egy mid. Throwing smoke. Alex. Terrorists win. Let's go. Jól beposhatta. Bomb has been planted. Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Throwing flashbang. Mi? Form up. Let's go. Decoy now. Grenade out. Flashbang. Rött. Szegény, az van még egy. Kettő is! Ugye az még jó. Meg kettő van shorton. Kettő short, kettő, vagy még egy long, meg kettő short. Menj már, menj már haza. Istenem. Vagy csak szírva kettő.